Üdvillő módon mindenkinek! Ebben a videóban fogom elkészíteni a zenélő puffomnak a második verzióját, de ezt nem úgy fogom hívni, hogy zenélő puff, hanem imádkozó puff lesz. Erre majd visszatérünk még, hogy miért imádkozó. A fő lényegi kérdéskör viszont az, hogy van némi szabott anyagunk, természetesen ugyanúgy vázat kell neki építeni, gyönyörűségesen ki fogom találni a helyét a hangszórónak, hát nem egy olyan túl nagy dologra kell gondolni. Körbevágjuk megfelelő méretbe, belülről rögzítjük, természetesen vágunk egy lukat a kis előlapnak is, belül lesz elhelyezve az elem, gyakorlatilag ilyen gyönyörű szép egyébként maga a vezérlésünk, és ilyen pici. Ennyi az egész. De kegyetlen jó egyébként, nagyon-nagyon jól fog mutatni. Elérhető minden tekerentyű, gombocska, stb. USB, AUX menet, micro USB-ről tölthető, microSD kártya, minden tud, leviszi a szemetet, megeteti a macskát, minden tud, hely. Tápellátásból nem vagyunk olyan túlságosan nagyon kibővítve, úgy, mint az első változatnál, viszont nagyon könnyedén tölthető, ugyanis egy USB kábellel bármikor, bárhol, egy powerbankot mellé csapol, aztán dübörög a zene belőle 3 napig egy huzamba. De szó szerint, egy az egybe. Első körben erre a zsákszövetre gondoltam, hogy ugyanolyan legyen, mint az előző változat, azonban van itt némi kis antracit, ami hát egy kicsit ilyen lágyabb tapintású, maradjunk abban, úgyhogy lehet, hogy ebből lesz majd behúzva, de ez semmit sem változtat azon, hogy ez egy imádkozó puff lesz még mindig. Ott tartunk, hogy elkészült a doboz, hangszóró szépen kivágva, úgymond műszeregység kivágva, lukak előkészítve, gyönyörűségesen csavarok belepróbálva, és a következő művelet az az, hogy egy ilyen vékonyabb anyaggal a belvilágát be fogom húzni a hangtérnek, úgymond. Immáron már kívülről is be vagyunk húzva. És nagyon-nagyon ügyelni kell alapvetően, hogy nehogy kivágjuk a hangszórónak is a helyét, mert azt nem kell kivágni. Csak az előlapnak kell ugye a helyét kivágni, és azt egy-két kapocsot rögzíteni, és gyönyörűségesen be fog passzolni a helyére. Közben már odáig haladtam, hogy már szépen megyen be a helyére a kis modulocska. És mindjárt meghallgatjuk, hogy hogy imádkozik nekünk.
Szóval tehát itt van minden egyes kezelőszervünk, minden elérhető. Idebent ugyanígy nézünk ki még egyenlőre, majd mindjárt rögzítjük majd az elemet is, valamelyik sarokba ide gyönyörűségesen, hogy ne tudjon itten kóricálni, lötyögni, meg ezeket a vezetéket összekötjük valahogy. Na de hallgassuk meg, hogy imádkozik hozzánk a puff. Leon GPS, com você e para você. Modo Bluetooth. El is érkeztünk az utolsó mutatványhoz, miután leszabtuk ugye a szövetet, ami biztos, hogy odaér nekünk, ahova oda kell érni. Akkor gyönyörűségesen elhelyezzük a közepén, és szépen bevágjuk a sarkokat, amit ugye ennek mentén fogok megtenni, és pici kis ráhagyást hagyok varrásra. Természetesen ebből el kell rontani, vagy mint mondottam, vagy 10-20 darabot, és akkor utána már megtanulod gyakorlatilag, hogy hol kellett volna vágni ahhoz, hogy pont feszüljön rajta a szövet, de még rámenjen. Ugye a szivacs is nagyobb egy kicsit, mint maga a ülőlapunk, tehát bőséggel van hova behúzni a dolgokat. Na és itt van nekünk a kivart tető. Ki se kell fordítani, maradhat így, ahogy van. Ugye így tettem rá, mielőtt kiszabtam, és mielőtt kiszabtam, egy pici kis jelzést helyeztem el, hogy ez nézett felén. Magyarán mondva, akkor az azt jelenti, hogy ha egyet így fordítok, akkor nekem ez pont így kell legyen, és pontosan rá kell neki passzolni. Gyönyörűségesen. Mindig az ellentétes sarkokat húzzuk le először. Utána megyünk át az ellentétesre. És mindig megyünk szépen tovább fel. Na és akkor ezzel meg vagyunk. Gyönyörűségesen megigazítjuk rajta a szövetet. A sarkokat mindjárt megigazítjuk az ollóval, nem kell kiszúrni, csak megigazítani. Megvan, és akkor nagyon szép, nagyon jó. Lényeg az, hogy ide így megfogom, és gyönyörűséges innen simogatok errefele, itt kézzel mindig rátartok. Szépen egyformára legyen lehúzva. Feszüljön a szövet, de maradjon szögletes. Nem kell lekerekíteni. Szögletes, már csak a sarkokon kell kicsit dolgozni. Ebből most vagy vágunk ki, vagy nem vágunk ki, de én szerintem vágunk ki, mert jó hosszú szövetet hagytam rá, úgyhogy is szépen aláigazítjuk. Gyönyörűséges itt még be. Csak kitűzzük. És a sarkot kicsit elapítjuk. Kész is a tető. Ennyire bonyolult dolog, de ezt megoldani. Nagyon jó ez a szivacshely, ez a zöld szivacs a legjobb az összes közül. Itt a sarokban van elhelyezve az elem. Hát de túl egy kábelezés is nem kell csinálni. Egy hangszóró van, egy elem, egy antenna, az meg csak lóg a levegőbe, az kész. Gyönyörűségesen rátesszük. És szögvassal lesz rögzítve, hogy könnyedén oldható kötés legyen, ha esetleg majd valamikor hozzá kell férni a szerkezethez.
Nagyon fontos a bonthatóság. Immáron gyakorlatilag már mondhatni, már lehet is imádkoztatni, mert itt már működni kell neki. Leon GPS, com você e para você. Modo Bluetooth. Nagyon jó tolja, nagyon-nagyon jó tolja. Egy aljalemez kell még rá tenni, ami most jelen esetben farost lemezből lesz. El is készült a kis puffocska. Innentől kezdve mondhatni használatra kész, úgy mint ülni rajta, úgy mint hallgatni rajta bármit is. Alapvetően akár karaokézni is lehetne, ugyanis van mikrofon bemenete is. Sajnos mikrofont ebbe az árba nem mellékeltek hozzá, de alapvetően itt megvan még a ECO-t is lehet állítani, meg a hangerőt, meg a stb. Hozzáférhető minden egyes bemenetünk. Micro USB-n keresztül lehet tölteni, alapvetően ha kevés az üzemidő, amit kibír, ami egyébként egy ilyen 5-8 óra körülbelül, akkor simán egy darab powerbankkal ki tudjuk hosszabbítani az időtartamot bármennyire gyakorlatilag. Tehát egy 2000 mAh celláról elmegy ilyen több mint 5 óra hosszát alapvetően, nem full hangerőn, hogyha pedig lenne ilyen videónézés, per mit tudom én, csak ilyen Bluetooth hangszórónak van használva, de nem zene megy rajta, hanem valamilyen beszéd szokott inkább menni nekem a háttérbe, akár 8 órát is kivitte minden gond nélkül, de hát meddig tart mellé rakni egy powerbankot? Sem eddig szerintem, tehát mai világban már nem probléma. Úgyhogy egy amúgy is nagyon drága puffba beépítettem egy még drágább Bluetooth hangszórót is. Hát ez a puff mostantól kezdve nagyon-nagyon drága lett. De mindegy, és mert mostanában úgyis bármit mutatok, mindig mindenki azt mondja, hogy drága, drága, drága. Na hát ez van, hát egy drága világban élünk, nem tudunk mit tenni, de attól függetlenül Batonyán ez a puff kisorsolásra kerül, és ha ott leszel, akár esélyed is van megnyerni. Jól jegyezd meg, bizony, bizony. Na de akkor imádkozzon egyet itt nekem. Leon GPS, com você e para você. Modo Bluetooth. Ámen. És akkor játszunk le valami kis zenét, hogy lássuk, hogy milyen az olyan. Lehetőleg nem jogdíjasat, az lenne az igazi. Egész jó mélye lett neki egyébként. Megrezegteti a szövetet itt az elején. Hát, rohadt jó lett. Ha nem tekerjük fel maximumra a hangerőt, akkor még nem is torzít gyakorlatilag. Beérjük ilyen 20 valamennyivel. Ott megy a videó a háttérbe egyébként.
hogy a laptophoz van csatlakoztatva. Nagyon baba egyébként, elgondolkodtam rajta, hogy ezt sorozatgyártásba kellene csinálni, ugyanis ezekkel az ügyes kis csavarokkal nagyon könnyedén össze lehet hozni, mondjuk egy jobb minőségű Bluetooth modullal per hangszóróval még jobban el tudnám képzelni a dolgot, de ez is nagyon jó ahhoz képest, és egyébként még ez se 2 fillérbe került sajnos, de na ez most egyedi, ez a lényeg, ez egyedi, ez még nem sorozatgyártott még mindig. Talán majd egyszer. Ha tetszett, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni a többiekhez is. Következő videóig is, na csá!